A Turbo Autós Iskola Csongrádon és Szentesen foglalkozik gépjárművezető oktatással. Ha jogosítványt szeretne, keressen bennünket. Több mint 20 éves tapasztalattal, modern eszközökkel képezzük leendő gépjárművezetőinket. Visszamenne dolgozni, de kicsi még a gyerek. Jól jönne néhány szabad óra? Szeretne sportolni, kikapcsolódni, de nincs, aki segítsen? Bízza ránk gyermekét! A Tündérkert játszóházban szakképzett pedagógusok foglalkoznak a kicsikkel 0-tól 3 éves korig, fél- és egésznapos rendszerben is. Nálunk a biztonság és a mosoly garantált. Vitált Center és Tündérkert játszóház, Szentes, Arany János utca 15. Készült az Európai Unió támogatásával, a Vitált Center és Tündérkert játszóház megbízásából. Lépj be a színek világába, Szentesen és Csongrádon is. Nyomtatás, fénymásolás, szkennelés, dekoráció, egyedi ajándéktárgyak. www.fotoprint.hu, a sokszínű megoldás. A városközpontban, a fürdő szomszédságában található a Zöldkert panzió és kertvendéglő. Konferenciák, családi rendezvények, lakodalmak lebonyolítását vállaljuk. Panziónk 8 szobával és rendezvénytermével áll vendégeink rendelkezésére. Amióta a UPC belépett Boldogvölgy életébe, néha különös dolgok történnek. Itt van például Boxy, aki egyszer csak feltűnt a semmiből. Hey, I'm looking for a house. Külföldön állítólag stadionokat tölt meg, de ő mégis inkább boldogvölgyi polgár akar lenni. Itt van egy fura alak. És ilyenkor rögtön izzani kezdenek a vonalak, órákon át. Engem keres? Nem téged, házat keres. Régi csőt, ingatlant. Ingatlant? Ha van miről mesélnie, a UPC új korlátlan telefondíjcsomagjaival annyit beszél, amennyi jól esik. Hívjon belföldi vezetékes és mobil számokat, valamint 20 ország nemzetközi számait is korlátlanul. Jobb hálózat, több szórakozás. Részletekért hívja a 1221-et, vagy irány a upc.hu. Köszöntöm nézőinket! Kitüntetések a pedagógus napon. A Bihar-hegységben jártak a bélyégések. Pünkösdváró foci, futás, sárkányhajós evezés. Megtört a jég, győzelem a Szentes elleni foci meccsen. Többek között ezekkel a témákkal várom Önöket mai magazinműsorunkban. A pedagógusokat ünnepelték pénteken a Művelődési Központ dísztermében, ahol a korábbi évekhez hasonlóan a kitüntetések átadására is sor került. Csongrád város pedagógiai díját ebben az évben Timár Jánosné, a Bacsányi János Gimnázium tanára kapta. A pedagógus munka egy kiemelt terület, és évről évre megemlékezünk pedagógusainkról. Miért fontos városunknak, hogy ezek a pedagógusok elismerésben, kitüntetésben részesüljenek? Azért, mert hogyha belegondolunk az összes városi, sőt azt mondom országos ünnepségünkbe, március 15-e, augusztus 20-a, október 23-a miről szól? A múltról, a dicső múltról. A pedagógus napon én úgy gondolom, hogy a jövőt ünnepeljük. Azokat az embereket, akik a jövővel foglalkoznak, a mi jövőnkkel, hiszen a mi gyerekeink, a mi unokáink lesznek azok, akik majd számunkra a jövőt biztosítják. Ezeket a jövőt alakító embereket köszöntjük ezen a napon. Természetesen nem csak azokat, akik közvetlenül a gyermekeinkkel foglalkoznak, hanem bizony azokat is, akiknek a munkája hozzájárul ahhoz, hogy a feltételek létrejöjjenek, megteremtődjenek, hogy a gyermekeink jókedvel menjenek óvodába, no azért nem mindig, jókedvel menjenek iskolába, kivéve a dolgozatírás napját és a nagyfelelés napját, és ne csak jól érezzék magukat, hanem többek legyenek általa. Azzal, hogy ott vannak, okosodjanak, csiszolódjanak, tartásuk legyen, hogy elkezdve az óvodától, befejezve valahol a középiskolában, vagy esetleg főiskolán, egyetemen,
hogy emberré váljanak. És ezek az emberek lesznek majd a mi jövőnk, akikkel, még egyszer hangsúlyozom, hosszú-hosszú éveken keresztül foglalkoznak akár a díjazott pedagógusok, akár pedig mi valamennyien, akiknek megadatott az, hogy ezt a hivatást végezzük. Sok szeretettel gratulálunk az elismeréshez, és nekem külön öröm, hiszen mint volt osztályfőnökömként gratulálhatok. Milyen érzésekkel tölt el ez a díj, és mit jelent számodra? Az érzések kavarognak bennem még így a díjátadás utáni pillanatokban. Rengeteg érzelem ezzel együtt, a sírás szorítgatja a torkomat. Nagyon-nagyon sokat jelent azt, hogy az a közösség, amelyiknek tagja lettem és maradtam, méltónak ítélte a munkásságomat arra, hogy ezzel a díjjal kitüntessenek. Ezúton is szeretném megköszönni iskolámnak, a Csongrádváros önkormányzatának, családomnak és a tanítványaimnak, közöttük itt éppen Gabinak is, akinek még osztályfőnöke is voltam korábbiakban. Azt hiszem, hogy ez egy elég hosszú idő, amit eltöltöttél a pedagógiai pályán, még mindig aktív vagy és dolgozol, mint említették, hihetetlen precízséggel és pontossággal. Mennyiben változott a diákság, a tanítás, a tanítói munka ennyi év alatt? Jó, nehéz kérdéseket kapok most Gabitól. Bezzeg volt ez fordítva is. Hát röviden, tömören erre nehezen lehetne válaszolni. Én azt gondolom, hogy a legfontosabb értékek azok változatlanok maradtak. Ma is fontos a gyerekcentrikusság a pedagógus részéről, az, hogy igazi, hiteles értékeket közvetítő, átadó szerepet tudjon betölteni. Szívből gratulálunk a díjakhoz, mert hogy 2 díjat is említünk, hiszen ön ezen a mai napon Budapesten is átvetett egy díjat. Egy picit először azt említenénk meg, milyen díjat kapott és mi a jelentősége? Köszönöm szépen. Budapesten voltam, és egy nagyon szép ünnepségen vehettem részt. Az óvónők számára adható legmagasabb szakmai díjat kaptam, mégpedig a Brunswick Teréz díjat, és ez nekem nagyon nagy öröm, hiszen én úgy gondolom, hogy nem csak az enyém ez a díj, hanem az itt levő nagyon-nagyon sok óvónőjé, hiszen együtt dolgoztunk, együtt tettük a dolgunkat. Én 40 éve vagyok a pályán, 33 évig a Bökényi óvodában, ott vezetőként is dolgoztam 25 évet, és nagyon-nagyon sok-sok szép élmény, emlék, ami ma feltette az íra pontot, ez a szép díj, amit kaphattam. A másik is nagyon fontos volt, hiszen a város által is elismerték az ön munkáját. Egy nagyon szubjektív dolgot szeretnék mondani, előttem ült Józsa Gusztávné, aki nekem óvónéném volt, és 6 évig vezetőm. Én olyan indítatást kaptam erre a pályára tőle, amit nagyon kevesek kaphatnak, és ez vitt tovább az egész életemben, hogy olyan gyerekeket segítsek, akik rászorulnak. A vezetői munkámban minden maximális segítséget megadjak a kollégáimnak. Igyekeztem mindig előttük 2 lépéssel járni, ha bármit kérdeznek, tudjak segíteni, irányítani, és nekem ez mindennél többet ért. Ön 3 szerepkört is betöltött itt ma, hiszen polgármesterként, szülőként, és hát mondhatom, hogy pedagógusként is részt vett. Milyen érzés, ha a pedagógus, kérdezem, szinte kollégának átadni egy ilyen elismerést? Rendkívül furcsa érzés. Kicsit szívbe markoló is, ugyanis az ember ilyenkor mindig egy méltatásnál, amikor végighallgatja az életutat, természetesen ismeri, hiszen kollégáról van szó, elgondolkodik azon, hogy
milyen kevesen részesülnek elismerésben, és szinte mindegyikünknek hasonló az életútja. Tanultunk, dolgoztunk iskolában, gyermekeket neveltünk, szülőket is néha, családokkal találkoztunk, jót akartunk, és utána, amikor az utcán mondjuk jó napot kívánok, tanár úr, ez elhangzik, olyan jó érzés. Ez a legnagyobb kitüntetés, amit kaphatunk. Amikor a diák 10 év múlva, 15 éve, 30 év múlva rám köszön, hát 30 évvel ezelőtt még én nem tanítottam, de olyan már van, akit 20 évvel ezelőtt volt szerencsém tanítani. Ez ilyen furcsa érzés, ugyanakkor, amikor bemegyek egy óvodába, viszem a gyermekeimet, akkor ugye ott vagyok édesapaként, és hirtelen átvillam az agyamon, hogy nem sokára iskolába mennek, és az egyikkel így lesz őszön. Nagyon furcsa érzés. Polgármesterként nekem pedig az a feladatom, hogy elszakadva saját életemtől, saját gyermekeimtől mindannyiunk életét, mindannyiunk gyermekeinek életét igyekezzem még szebbé, jobbá tenni azáltal, hogy megteremtem a feltételeket. Mind a több ezer gyermeket nem én oktatom, nem én nevelem, nem én tanítom, mint ahogy nem én tartom a szülőkkel sem a kapcsolatot, nekem az a feladatom, kötelességem, hogy mind a kötelező, mind a nem kötelező feladatok között, amit csak lehet, megtegyek ezért a városért és a gyermekeinkért, mert szeretnék én is 15-20-50 év múlva itt élni, ezek között a gyerekek között, akik már felnőttek lesznek, és látni az ő unokájukat. Ezért dolgozunk. 4 napos kiránduláson vettek részt a Határtalanul program keretében a BIG-s diákok. Előbb Nagyváradra látogattak, majd a Bihar-hegység természeti értékeit fedezték fel. A 4 napos kirándulás első napja nagyváradi kirándulás volt, nagyváradi városnézés. Egy interaktív feladatlap segítségével ismerhették meg a diákok a várost, valamint ellátogattunk a Szent László bazilikába is. A programunknak csak egyik része volt a kulturális program, hiszen másik célunk az, hogy természetjárókká is neveljük egy kicsit a diákjainkat. 2 nap túráztunk a Bihar-hegységben, Bihar-Füred környékén helyi túravezető segítségével. A 4. nap pedig Magyar Remetére látogattunk, az ottani Árpád-kori templomot és tájházat tekintettük meg, valamint a Mézgedi barlangban tettünk látogatást. Ezek nagyon népszerűek, ezek a túrák, részben túrák, részben kirándulások, és nagyon jó hatással van általában az osztályközösségre. Már megvolt az elégedettségi mérés, úgyhogy ők nagyon szívesen emlékeznek erre, nagy örömmel emlegették, hogy jó volt a helyiekkel beszélgetni, nagyon jó volt a barlanglátogatás, és szerettek túrázni is, valamint a nagyváradi városnézés is népszerű volt a körükben. Voltunk Nagyváradon városnézésen, túráztunk a Havasmező nevű csúcson, akkor voltunk Jádvölgybe, meg Mézgedi barlangba is. Ezek közül melyik helyszín, illetve melyik program tetszett nektek a legjobban? Hát legjobban nekem a nagyváradi városnézés, de nagyon tetszett a Mezőhavasra tartó túra, minden nagyon tetszett, nagyon jó hangulat volt. 2013-ban megpályáztuk a Határtalanul program keretében ezt a kirándulást, és amikor ezt a gyerekek megtudták, akkor nagyon-nagyon örültek neki, főleg azért, mert már sokan jártak ezen a helyen, vagy erre a magyar lakta területen, viszont volt, aki még nem. És ez lehetőséget nyújtott ez a pályázat a gyerekeknek arra, hogy ezt a területet, ezt a magyar lakta területet megismerjék emberekkel, új szokásokkal, vagy a régi ismereteket fölelevenítve, amit órán hallották, most egy kicsit testközelben is megismerjék. Jövőre folytatódik ez a program, hiszen a jelenlegi 6-osok fognak kiutazni erre a területre. Igen, ők is beadták a pályázatot, és most ennek a pályázatnak a beszámolóját mi a 6-osoknak majd mutatjuk meg, és remélem, hogy ők még nagyobb lelkesedéssel fognak ebben részt venni, és izgalommal várják az eredményt. Sportos egészségnapot rendezett 10 állomásból álló akadályversennyel a Fogyatékosok Nappali Intézménye. A rendezvényre Kecskemétről, Kiskunfélegyházáról, Szegedről, Szentesről, Nagymágocsról és Derekegyházról is érkeztek csapatok. Az idén 10 csapat részvételével került megrendezésre ez a rendezvényünk. Igazából nem csak a térségből, Kecskemétről, Félegyházáról, Szentesről, Derekegyházáról, Nagymágocsról, illetve Csongrádról 4 intézmény fogadta el a meghívásunkat. Elég szép számmal
egybegyűltünk, az idő is kedvez, hál' Istennek, és ez az egészség jegyében telik ez a nap. Csatlakoztunk az egészségfejlesztési iroda programjához, ahol szűrések vannak, szakorvosi szűrésekkel egybekötve, és szerintem így kerek ez az egész. Hanyadik alkalommal vagytok jelen ezen a sportos egészségnapon Csongrádon? Ez az első alkalom itt a részvételünk, úgyhogy nagyon boldogok vagyunk, hogy eljöhettünk, nem olyan rég vettük fel a kapcsolatot a Csongrádi Nappali Intézménnyel, és nagy örömmel veszünk részt, és nagy izgalommal érkeztünk. Hány lakóval jöttetek? 10 ellátottal érkeztünk ide, és 2 kísérővel. Hogyan tetszettek a különböző állomások, milyennek találtátok a feladatokat? Nagyon kreatív, nagyon izgalmas és borzasztóan mozgalmas, tehát abszolút az ő igényeknek, szükségleteinek megfelelően lett kialakítva, úgyhogy nagyon ötletes, nagyon meg vagyunk elégedve. A nap mottója a sport és az egészséges életmód volt. Hogyan tudtatok ötleteket meríteni, milyen tapasztalatokat tudtatok gyűjteni? Volt olyan sportág, amit már próbáltunk, de az íjászat volt az, ami még itt nekünk gyakorlásra szorul, úgyhogy ez majd egy további gyakorlást igényel részünkről. Úgyhogy nagyon köszönjük ezt, hogy itt lehetünk és részt vehetünk ebben a programban. Milyen programok köré szerveződött a mai délelőtt? Az idén 10 állomásos akadályversennyel készültünk, itt petánk, lövészet, vagy ijászat, sportpoharak, lengőteke, ergométer, darts, spinning, szobakerékpár, illetve a szűrővizsgálatok, ami kapcsán kapcsolódtunk az egészségfejlesztési iroda programjához. Itt szakorvosi szűrések, illetve alapvizsgálat folyik. Hány ellátottal érkeztetek a mai rendezvényre? 7 ellátottal érkeztünk, Kecskemétről jöttünk az Értelmi Fogyatékosok Nappali Intézményéből, 7 fiúval. Nagyon ügyesek és nagyon jól érezzük magunkat. Mi vagyunk, most először vagyunk itt, úgyhogy nagyon tetszenek a kis feladatok, meg tudják csinálni, segítünk egy kicsit nekik, és nagyon-nagyon jól érezzük itt magunkat. Túl vagytok-e már minden állomáson? Nem, most megyünk a dartshoz, meg az evezőhöz. Melyik volt az, amelyik a legjobban tetszett a lakóknak? A kapuralúgás, mert rettentően szeretnek focizni, és azt nagyon szeretik, de a dartsot is. Mit szóltok ahhoz, hogy ez nem egy intézményen belül, hanem egy sporttelepen zajlik? Mennyiben segíti ez mondjuk a rendezvény lebonyolítását, illetve mennyiben könnyíti ez meg a munkátokat? Szerintem nagyon jó ötlet. Én azt gondolom, hogy nagyon jól meg van szervezve, nem csúsznak össze a csoportok, mindenki halad. Szerintem ez szuper így. Az egészséges életmód hogyan nyilvánul meg a mai napon? Hát a mai napon támogatóinknak köszönhetően különféle sajtokat, zappelyhes kekszet, műzliszeletet, gyümölcsöt, zöldséget kóstolhatnak az itt résztvevők. Én azt gondolom, hogy ezzel is hozzájárulunk ahhoz, hogy kicsit egészségesebben éljünk, mozogjunk, és így kapcsolódik ez a program. Családi nap helyszíne volt pénteken a Nagyboldogasszony Katolikus Általános Iskola. Ezt megelőzően 3 héten keresztül több témakörben együtt készültek az osztályok, és ezen a napon mutatták be egymásnak, hogy hogyan dolgozták fel az adott témákat, melyek között volt egészséges életmód, népi játékok, bűnmegelőzés és környezetvédelem. 5 évvel ezelőtt egy támapos pályázat keretében vállaltuk, 3 hetes projektet hajtunk végre minden májusban. 3 héten keresztül az osztályok, sőt a testvérosztályok együtt készülnek különböző témakörben. Népi játékok, egészséges életmód, kerékpáros közlekedés, bűnmegelőzés, milyen veszélyek fenyegetik a gyerekeket, és a 3 hetes projekt záró napján délelőtt bemutatják az iskolatársaiknak, hogy mit dolgoztak 3 héten keresztül, milyen munkákat végeztek, és délután a családoké a főszerep. Szeretnénk a szülőket, gyerekeket, tanárokat úgy az udvarra csábítani és az iskolába, hogy együtt közösen tudjunk játszani egy délután. Mi köré épült a mai délután? A mozgás, a játék és az egészséges életmód köré. Ugye több mint 2 éve, hogy Ökölcska címet elnyertük, mindenféleképpen próbálunk odafigyelni a gyerekeknek a mozgására, az egészséges táplálkozásra, vagy ami nem igazán ide tartozik, a szelektív hulladékgyűjtésre. Mi sütjük ilyenkor a kenyeret teljes kiörlésű lisztből, Graham lisztből, tönkölybúzából, tehát itt már 2 napja a tanárok
folyamatosan dolgoznak, salátát készítünk, bioételkóstolási lehetőség van. A védőnői szolgálat segítségével vérnyomásmérést végzünk szülőkön, gyerekeken, próbálunk jó tanácsokat adni, hogy hogyan kell táplálkozni, hogyan kell egészségesebben élni, és természetesen a sport. De egész nap jártátok körbe az iskolát. Melyek voltak azok a fontos események, amit rögzítettetek? Hát nagyon fontos annyira nem volt, vagy hát mindegyik nagyon fontos volt, de így külön kiemelve nincsen egy darab se. Neked melyik tetszett a legjobban a mai napon, vagy melyek voltak azok a programok, amik nagyon tetszettek? Hát tetszettek a 7. B-sek biciklis játékai, meg az alsósoktól is voltak jó pillanatok. A délután már ugye a családé. Szerintetek miért fontos, hogy a szülők is eljöjjenek egy ilyen délutánra? Hát az, hogy összekovácsolják ugye a családot, hogy nagyobb eseményekre lehessen menni majd. Nem ez az első nap és első hetek, ugye, amint ti részt vesztek. Hogy érzitek magatokat? Mennyire várjátok az ilyen napokat? Hát én személy szerint mindig várom az ilyeneket. Szeretek ilyet játszani, beszélgetni másokkal. Hát nekem mindig tetszik. A délután folyamán a sport is fontos szerepet kapott. Milyen sportrendezvények voltak? Mi volt az, amit rögzítettetek? Hát eddig a családi ilyen váltó és futóversenyt, akkor most itt a háttérben majd fogjuk venni ezt a biciklis versenyt, meg pingpongoztunk is. Részt vettetek ezt személy szerint valamelyik versenyen? Pingpongoztunk, meg még szerintem szeretnénk mindketten részt venni a csocsóba is. Mint említette, több éve megtartják ugye ezt a 3 hetes rendezvénysorozatot, illetve ezt az utolsó úgynevezett családi napot. Mi a tapasztalat? Hogy érzik magukat a gyerekek, illetve a szülőket? Mennyire érdekli azt, hogy az iskola hogyan éli meg ezeket a heteket, napokat? Hát a gyerekek ugye 3 hete benne vannak ebben a folyamatban, izgatottan várják, és nagyon-nagyon pozitív a tapasztalat, hogy évről évre egyre több szülő, testvér, nagyszülő, rokonok látogatnak el hozzánk. Lehet, hogy egy picit a családi nap a gyereknappal is össze van kombinálva, szeretnénk azt, hogy egy felejthetetlen délután töltsünk együtt. Pünkösdváró sportnapot rendeztek a városi sporttelepen cégek, intézmények, baráti társaságok részvételével. A legnépszerűbb sportág a foci, a leglátványosabb a sárkányhajós evezés volt. A programot éjszakai futóverseny zárta. Hát elsősorban ugye a labdarúgásé a főszerep, de ez mellett ugye már reggel kezdtük a futással. Igaz, nem sokan jöttek el, de hát próbálkozás volt. Lesz még egy éjszakai futóverseny is. Most délelőtt zajlanak az utánpótlás mérkőzések, majd következik a sárkányhajó, volt barátárságnak is egy műfős labdarúgó bajnokság, zumba bemutató, karate bemutató, és hát délután következik majd ugye a nagy mérkőzés Csongrád-Szentes ellen. A sport mellett úgy láttam, hogy több helyen is azért rotyognak a bográcsokban különböző ételek. Milyen programok, illetve események várják az ide látogatókat a nap folyamán? Hát mi úgy gondoltuk, hogy mint az előző években is, hogy kitelepülnek cégek, baráttárságok, és ugye hát főznek egy bogrács pörköltet, és ugye mellette kipróbálják a sportprogramokat, legfőképp ugye a sárkányhíót, mert azért a baráttárságok ott méretik meg a tudásukat. Hát az idő kicsit elmondhatom, hogy nem valami jó, máskor többen voltunk, de hát bízom abban legalább ne essen azért, és akkor be tudjuk ezt a rendezést is rendesen fejezni. Mint említetted, a futball a legnépszerűbb. Milyen korosztályokat tudtatok elindítani, hiszen nagyon sok gyerek van jelen most is? Hát szokásos korosztályok vannak, a 7 évesek, 9 évesek és a 11 évesek. Mondhatom, hogy majdnem, hogy e korosztályban a legnépszerűbb a labdarúgás, hála Istennek. Ez egy körforgás, tehát minket is meghívnak általában Szegedtől kezdve itt a megyébe több településre. Gyakorlatilag most ugye mi visszahívjuk, nálunk ez szokott lenni az alkalom, amikor a pünkösdre összekötjük és tornát rendezünk. Vége lettek a téli tornáknak, azt tudom elmondani, hogy nagyon sikeresen szerepelünk, jók a csongrádi utánpótlás palánták. Ha minden igaz és nem bukunk itt az utolsó fordulóban, talán minden 3 korosztályban elhozzuk az első helyet. Ugye én bízom benne, és nagyon szeretem nézni őket, hogy fejlődnek. Hányadik alkalommal vesztek részt ezen a csongrádi tornán? Amióta én vagyok az edző Szentesen ennél a kis korosztálynál, azóta minden egyes évben itt voltunk, szerintem ez a 3. időszak, hogy itt vagyunk. Milyen eredménnyel zártátok a mai napot, hiszen már az eredményhirdetés lezajlott? A mai napon a 2. helyezést értük el, lehetett volna egy picit jobb is, sőt egy kicsit fáj is a szívem, mert általában
mi szoktunk nyerni azon a mérkőzésen, amit elveszítettünk, de a mai napon az ellenfél jobban akart, megtalálta azt a gólt, ami kellett neki egy győzelemezés. Sajnos mi meg befásultunk, és azon a meccsen begörcsöltünk, amúgy általában azt a csapatot általában el szoktuk kapni, most nem sikerült, ezért lettünk a másodikok. Az elmúlt évekhez képest bővült-e ez a rendezvénykör valamilyen programmal, eseménnyel, vagy esetleg csapattal? Hát az utánpótlás csapatoknál lett új csapat, ugye a szegedi rendőrtéje, úgy emlékszem, az tavaly nem volt itt, de általában ugyanazok a csapatokkal tartjuk a kapcsolatot, azok jönnek. Gondolkodtunk már egy nagyobb országos kimenetelő versengésben, egy nagy labdarúgótornában, ennek a kimunkálása még folyik. Remélhetőleg az idén nem, de következő évben csinálunk egy nagyon nagy futballtornát, ahol tényleg eljönnek az ország tömbpontjára, és meglátják ezt a gyönyörű sporttelepet. 2 érem is lóg a nyakadban, az egyiket a csapat, a másikat pedig az egyéni teljesítményedért kaptad. Hány gólt kellett ahhoz rúgnod, hogy gólkirály legyél? Hát 6-ot, azt hiszem. Akkor 8-ot. Hány mérkőzést játszottatok a mai napon? 3-at. Melyik volt számotokra a legnehezebb? Hát a Csongrától ki is kaptunk, és elég nehéz volt. De megnyerhettük volna. Úgy láttam, hogy azért a tárgyi feltételek terén jócskán vannak újdonságok, hiszen gyönyörű szép dobogó várja a helyezetteket. Így van, hát próbáltunk készülni, ugye fejlődik a sporttelep, hála Istennek, ugye a műfőt ugye áltattuk, az mellett nagyon szeretnénk, ha elkészülne végre valahára a homokos futballpálya, készül javában a régi öltözőépület, ami a közösségi hely lesz. Hát próbálunk haladni a korral, mindig elmondtam, ugye, hogy nagyon szeretném a Csongrádnak ez egy olyan központja legyen, ahol lejönnek a gyerekek, a szülők, itt jól érzi magát mindenki, sportol, kikapcsolódik, jó helyen van, hát ennél többet nem tudok elmondani, várunk mindenkit, minden nap jöjjön, szeretettel várjuk. Mint említetted, éjszakai futóversennyel zárul a mai program. Minden korosztályban várjátok a jelentkezőket? Igen, éjszakai futóverseny tavaly is volt, remélhetőleg legalább annyian eljönnek, mint tavaly évben kb. 40-50-en voltak. Ez egy új kezdeményezés volt, annyit kell róla tudni, hogy fáklyákkal kivilágítjuk a futballpálya környékét, a lelátót is kivilágítjuk gyertyákkal, és teljesítenek egy bizonyos mennyiségű távot, de ezt megelőzi egy sátras buli, ugye reflex együttessel, ami általában nagyon jó szokott lenni. Ugye a napnak a feszültségét ott szokták kioldani itt a résztvevők, reméljük, hogy önfelett bulival fogjuk zárni ezt a jó napot. Sziasztok, jó szórakozást kívánunk nektek! Úgy látom, hogy egy egész nagy társasággal készültetek és jöttetek a mai napra. Milyen rendezvényen vesztek részt, melyik programon? Sárkányhajó evezni fogunk, szerveztünk egy csapatot, ez a kollégákkal kezdtük el a szervezést, és a kollégák párjainak a baráti köréből adódott ez össze, úgyhogy így áll össze a csapatunk, mi leszünk a Loch Nessi szörnyek. Látom, hogy ezért munícióban is készültetek a mai napra, baráti társaság, honnét érkeztetek, milyen csapat? Hát sok helyről vannak, ugye a bankból indultunk eleve, a bankos csapat akart indulni, és utána szerveződtek hozzánk a mávosok, a postások, az óvónők és mindenféle társaságból, úgyhogy így mindenki összeverődtünk, és településenként is sok helyről vagyunk. Eveztetek-e már, vagy ez most az első alkalom lesz? Van, aki már jött a gyakorlásra, úgyhogy ő már többször is evezett. Hát van, aki kevésbé, például én is, de én bennem az erő és a kitartás fog majd működni, és úgyhogy próbálkozom én is. És úgy látom, hogy nagyon jól is érzitek magatokat. Igen, nagyon jó kedvű társaság, jó kedélyű társaság jött össze, úgyhogy reméljük jó lesz ez a mai nap, csak egy kis napsütés hiányzik. Végre megtört a jég, ráadásul a Szentes elleni rangadón. A csongrádi Tiszapart SE hazai pályán 4-1-re győzte le riválisát, ezzel biztosította helyét a középmezőnyben. Nagyon szépen köszönjük. Sok sikert önöknek. Győzelem! Elszoktunk már ettől a helyzettől, egy győztes meccs után vagyunk. Hogyan láttad, mi volt a kulcsmomentum, hogy tudtuk megtörni a Szentest? Hát valóban elszoktunk ettől az érzéstől, idestolva 5-6 hete, hogy nem tudok ilyen pozícióban nyilatkozni, de hát ez is az edzői szakmának egy része, ezt is be kell ezzel vállalni. Kérdésedre visszatérve azt hiszem, hogy ezen a mérkőzésen a heti elbeszélgetések, illetve úgy érzem az a nyugodt légkör, amit az elnök úr biztosít számunkra, illetve a jövőképet fölvázolta minden eredmény ellenére, hogy ma ez mi lesz. Természetesen hozzátett, hogy azért ma minden szín alatt győzünk, már komolyra fordítva.
ez a kellő motiváltság, illetve ez a mindenáron a győzni akarás lendített át bennünket a holdponton. A kulcsjátékosok sokkal jobb teljesítményt nyújtottak, mint az elmúlt fordulókban. A nagyszerű közönségünk is mellettünk állt, illetve megmondom őszintén, hogy a szentesi szurkolótábor is ilyen földobja a társaságot, mert ezek a gyerekek ilyen körítés, ilyen körülmények között azért nagyon ritkán futballoznak. Épp ezt mondtam a mérkőzés előtt is, hogy aki ebben nem tud motivált lenni ilyen légkörbe, azt én semmivel nem tudom földobni, de hála Istennek úgy alakult a mérkőzés a mi szánk íze szerint, és úgy érzem minden nagyképűség ellenére talán, hogy ezt a mérkőzést megérdemelten nyertük meg. Ádám, nagyon kellett már ez a győzelem, hogy elég rossz szériában voltatok. Milyen érzés volt belülről a meccs? Hát, nagyon jó érzés volt. Az első gól után aztán felszabadult a csapat, a második gól után meg már abszolút örömjáték volt. Régen nyertünk, már nagyon kellett a csapatnak. Gólt is 6 forduló óta rúgtunk gólt utoljára. Kijött a lépés most, hál' Istennek. Nagyon jól megértitek magatokat Bertó Gabival, ez látszott a gólpasszodnál is. Ilyenkor visszaszoktátok ezt adni egymásnak, vagy ahogy éppen a meccs hozza? Hát, visszaszoktuk. Tudjuk, ő is adott már nekem nagyon sokat, én is neki. Előhettem volna én is itt az utolsót, de inkább jobban éreztem, ha ő 1-1-be simán góldja. Hál' Istennek sikerült neki berúgni. Mondhatjuk, hogy egy kis lélektani határon léptetek túl, átszakítottatok egy gátat ezzel a győzelemmel. Ugye nagyon sok meccsen keresztül nem nyertetek. Ez önbizalmat adhat a következő fordulóra? Mindenféleképpen. Hát az volt a tétje ennek a meccsnek, ugye a Szentes ott volt szorosan mögöttünk. Ha kikapunk, akkor megelőznek bennünket. Így bebiztosítottuk a 11. helyet. Azt hiszem, ahonnan indultunk, ez egy szép eredmény. Ezt, ha megtartjuk, akkor elégedettek lehetünk. Nem vállaltál némi kockázatot azzal, hogy egy nagyon fiatal játékost állítottál kezdőbe, a Borda Szilárd, nagyon ügyes srác, de még nagyon fiatal. Hát én azt mondom, kockázatot egy időssel is vállal az ember, a fiatallal még inkább. A Szilárd, azt mondom, hogy az utóbbi évek egyik legnagyobb csongrádi ígérete, de nem csak ő, és én talán arra, tehát most már ugye a csapat a középmezőnynél rosszabb talán nem lesz, én még arra vagyok nagyon büszke, hogy a ténykedésem alatt 5 96-os gyereket próbáltam ki ebbe a Csongrád labdarúgásba. Itt meg kell említeni még a Mészáros nevét, illetve a Szilárdét. A kisteleken nagyon jó játszott, úgy voltam vele, hogy miért ne. Nem őt terveztem a kezdőbe, megmondom ezt is őszintén, de egy játékosom délelőtt problémákkal küzdött, és ő nem vállalta, és akkor úgy voltam vele, hogy miért ne. Ami nagyon fontos a fiataloknál, és ez a tényező, a döntő tényező, hogyha az idősebb játékos elfogadja. Azt hiszem, egy jó kis mag kialakult, próbálunk ebben még igazolni egy pár játékos, fiatalokat felhozni, és akkor talán, amit a vezetőség elvár tőlünk, hogy a jövő évben a középmezőnybe végezzünk, ezt a szintet akkor teljesíteni tudjuk. Szeretnék megköszönni mindenkinek mindent, minden szurkolónak, azoknak is, akik néha-néha ellenünk voltak, mert azok is erőt adtak, de leginkább azoknak, akik tényleg mellettünk álltak, és ezt a fiatal társaságot teljes szívvel buzdították. Köszönet érte mindenkinek! A Csongrád Televízió magazin műsorát látták, korábbi adásainkat weboldalunkon is megtekinthetik. Köszönöm figyelmüket, a viszontlátásra!